Hát nekünk vannak hagyományaink, és mi nem magunk után megyünk. Nem Amerika után kéne menni, meg nem Nyugat-Európa után kellene menni, érted? Hanem azután, amelyiknek van ősi hagyománya, érted? Van hagyománya. Ha csak ezt az 1000 év hagyományt nézzük, ez is sokkal több, mint bármelyik országnak itt Európában, vagy akár Amerikában. Hát megnézed, az egész Amerika úgy, ahogy van, tokkal, vonóval, egy nagy maszlag. Észak, közép, Dél-Amerika. Hol vannak az őslakok? Hát kiirtották őket, érted? Hála Istennek minket nem írtottak még ki. Bár nagyon dolgoznak ezen. Persze, és mindig is próbálkoztak. Hát most gondold végig, milyen államok vesznek minket, milyen népek vesznek minket körül. Szláv, meg egy germán. Oké? Az összes körülvévő közül így, karéba, C betűként a szláv, érted? A német, osztrák, ugye az meg germán. Mert ugye a románok is, hát az is félig meddig szláv, ha megnézed. Hát azért mondom, hát a románok félig meddig szlávok. Tehát amely azt hazudják a románoknak, hogy ők latin. Persze, persze, persze. Tudod mikor? Az azt jelenti, hogy megjelennek a latin szavak a beszédjükben, mert egy nagy kutyuléknyelv, szláv, latin kutyuléknyelv, érted? A román. Műállam benne. Hát persze, hát így van, az is egy műállam, ugye Románia, műállam. Szóval meg maga a román nép is. De én azért nem lennék büszke, mondjuk, ha román lennék arra, hogy abból származunk, ahova deportálták a rabokat, érted? A római birodalomból. Így van, dákok, Dácsia, érted? De azért nem lennék büszke. De ők nem tudják. Hát persze, mert nem tanítja nekik a kutya se. Csak ha tanulnának a római birodalomról, valószínűleg azt se tanítják, tanulnának a római birodalomról, akkor tudnák azt, hogy oda lettek Dácsiába deportálva az összes rab, száműzve, így van, oda száműztek. Ez olyan, mint a Szibéria, érted? Az oroszoknál, vagy az angoloknak Ausztrália, így van. És akkor arra büszkék, érted, hogy bűnözőkből lettek? Hú, hát arra aztán lehetnek büszkék. Arra büszkék az ausztrálok, hogy bűnözőkből lettek? Ó, hát arra is lehet ám büszke az ember, érted? Hát most körülnézünk, megnézzük Nyugat-Európát, akiket követünk, érted? Azt mondja, hogy a dánok hódítottak, a belgák hódítottak, akkor a hollandok hódítottak, csak úgy menjünk lefele. Azt mondja, a franciák hódítottak, akkor németek hódítottak, akkor spanyolok hódítottak, portugálok hódítottak, olaszok hódítottak, érted? És megyünk, tehát Nyugat-Európáról beszélek. Mi hol hódítottunk? A nőket, a férfiakat. Érted? Hol hódítottunk? Tehát a hódításokkal ugye mit értek el az országok? Egy csomó embert ott kiírtottak a hódítók. Minden hódító írtott egy csomó embert. Az ottani, ahol hódított azokat, az őslakosokat, így van. Utána, amikor már nem írtotta, az meg azt jelenti, hogy kizsigerelték őket. Teljesen. A mai napig is például Francia ország és Anglia nem a saját országokból él, hanem a gyarmataiból. Érted? Mai napig. De mehetünk keletebbre is. Törökök hódítottak. Ők is hódítottak. Ők is hódító nép. Kínaiak nem. Ők nem hódítottak.
Kínaiak nem. Mongolok hódítottak, persze. A mongolok. Most ezt azért mondom, hogy itt vagyunk mi magyarok Európa közepén, mint nép. Nem kellene semmilyen népet követnünk, érted? Semmilyen népet nem kellene követnünk. Mert nekünk vannak hagyományaink, amit követhetnénk, érted? Hát megnézed, lassan ott tartunk, hogy van a magyar konyha. És nagyon változatos a magyar konyha. És akkor zabáljuk a izéket, érted? Mit tudom én, az amerikai kutyát, tudod, a hotdog, forró kutya, így, a hamburgert, Big Mac-et, akkor a pizzát, az olasz pizzát, meg a makarónit, meg a spagettit, érted? Hát megnézed itt Európában, vagy akár Észak-Amerikában, hogy Magyarországon hányféle étkünk van, hányféle kajánk van, érted? Hányféle? Kismillió. Akkor még hozzáadod azt, hogy hányféle süteményt tudunk készíteni, érted? Mi magyarok. Brutál. Na most, ha ezt összeadjuk, a világon minden ország elbújhat mögöttünk, még a kínaiak is, érted? Azt a élelmiszer létrehozás, amit a magyar képes, egy ország se tudja megcsinálni. Miről beszélünk? És mi nekünk követnünk kell a barmokat, érted? Nem nekünk kellene magyaroknak élenjárók lenni, mint ahogy jósolják, hogy itt a Kárpát-medencében ez időtájt lesz egy nép, amely élen fog járni a világban, érted? Nem így kéne működni, nem egy olyan országot kellene követni, vagy egy olyan népet, amelynek van hagyománya, nem egy gyütment népet. És akkor mit tudom én, körülnézünk, körülvesznek itt országok, olyanok, hogy Szlovákia, olyanok, hogy Ukrajna, olyanok, hogy Románia, akkor adjuk a többit egyelőre. Mondjuk ez a három nép, érted? És akkor kitalálnak maguknak történelmet. Mind a három, mert mind a három kitalál magának történelmet. Hát nekünk nem kellett kitalálni történelmet, nekünk van, kezit csókolom, érted? Nekünk van történelmünk. És akkor ezekben az országokban, amit a magyarok ott csináltak, a magyar emberek, érted? Azt mondják, hogy hát ez román volt, mint például Hunyadi, román volt. Komolyan? Persze, Mátyás király is. Ugyanez Szlovákiában is a magyar embereket érte, azt mondták, hogy azok szlovákok voltak, anyátok az. Jó, tehát akkor ugye ugyanúgy az ukránoknál is, ugyanúgy, érted? De mondhatjuk a horvátokat, mondhatjuk azokat a szerbeket itt fönt ugye a északon, ugye a felvidék, nem felvidék, mi a délvidéken élőket, érted? Szóval és akkor követünk mindenféle olyan népet, amelyiknek hol vannak hozzánk? Hol vannak olyan hagyományaik? Vagy megnézzük a szavaikat. Az összes nyelv, itt van mondjuk ez a három nyelv. A három együtt nem rendelkezik annyi szóval, mint a magyar. Érted? A három nyelv, a szlovák, az ukrán, meg a román összességében nem rendelkezik annyi szóval, mint a magyar. Miről beszélünk? Érted? Nem magunkat kellene inkább követni, érted? Nem kellene egy kis egészséges önbizalmat oda tenni magunknak, hogy itt vagyunk a világon, érted? Egyedülállóan dolgokban.
mint nép is, vagy akár mint szervezet, érted? Mint PPH szervezet, egyedülállóan. Hát ha már nem csináltunk ilyen nagy problémákat, nagy etikátlanságot, hogy hódítottunk, mert abból a népek akkora karmát kaptak, hogy csak úgy fütyül. Ha már nem csináltunk ilyeneket, mert nem csináltunk. Hát most gondold végig, hogy évezredeken keresztül kijöttünk azokkal a népekkel, akikkel együtt éltünk. Évezredeken keresztül. Mondok példát, jó? Ha nem hiszed, hogy kijöttünk. Attila hadseregében önként dalolva brutál sok nép vett részt. Oké? Attila ugye a hun király. És ugye a hunok azok az őseik. Mondom, brutál sok, nézz utána, nem hiszed. Brutál sok. Tudod mekkora hadsereget össze tudott hozni a népekből? 1 millió főt. Akkor, mikor ő élt. 1 millió főt. Érted? A római birodalomnak akkor volt 500 000. Így van. Hát persze, hogy legyőzték a római birodalmat. Persze, hogy legyőzték. És mondom, nem azért, mert a hunok voltak annyian, hanem azért, mert képes volt arra, hogy vezesse a környezetében lévő népeket, és önként mellé álltak, érted? A népek. Önként. Tehát ugye úgy próbált a római birodalom harcolni, hogy a római birodalomban lévő népekkel próbálta ugyanazt megcsinálni, mint a Attila. Csak nekik nem jött össze úgy. Mert akkor már a római birodalom ugye már etikai szempontból már lezüllött kőkeményen. És akkor itt nekünk nem magunkat kéne követni? Nem büszke kellene arra lenni, hogy mi hagyományokkal rendelkező nép vagyunk, amit úgy hívnak, hogy magyar? Nem. És ha már van egy ilyen nép a világban, érted? Amely a lakosságához képest a legtöbb találmányt adta a bolygónak. Például ott vannak a kínaiak, hányszoros a népességük, azt összességében nem adtak annyi találmányt, mint mi. Érted? Pedig az is egy régi nép, a kínaiak. Az is egy régi nép. És akkor vannak, tudom én, csak 1,5 milliárdan, és nem képesek arra, hogy annyi találmányt adjanak. És ráadásul ugye ők is ilyen több ezer éves nép, a kínaiak. Hát ugye tudjátok, hogy a nagy falat miért építették a kínaiak? Hát miattunk, a hunok miatt, így van. Erre mit csináltok? A hunok szépen átmásztak a falon, egymásra rakták a szekereket, azt átmentek a falon. Érted? Megoldották. Nem vicc. És tudod, hogy tudtak kiegyezni a hunokkal? Hát úgy egyeztek ki, hogy a hun császár, nem, a kínai császár, bocsánat, a kínai császár és a hun fővezérnek a gyerekeik összeházasodtak. Így van, és abból lett a Hán dinasztia. Tudtad? Egy betű különbség. Így van, Hán dinasztia, abból lett. És onnan indították el a Hán dinasztiát. És onnantól lett béke, és ezért a kínaiak testvérnépként tekintenek ránk. Oké? Tehát rokon népként, nem vérrokon nép, de mert ugye vérrokon nép a japán, a koreai, a mongol, oké? Arról a környékről. Azok vérrokon, tehát itt most a nagyobb népekről beszéltem, az ismertem népekről.
és akkor itt tudom én, azt mondják, hogy finn-ugor nyelvcsalád, oké? Amikor ott van a lapföld, a lappok hunok, oké? És akkor nézzük tovább, ott vannak a észtek, mi van még ott? Lettek, hunok, az észtek meg a lettek hunok, tudtátok? A litvánok nem, ugye az is szláv, a litván. Tehát azért, mert egy csomó szó például a kutya szó megegyezik a magyar nyelvben meg a lap nyelvben, ezért azt mondják, hogy finn-ugor nyelvcsalád. És akkor ránk húzzák azt, hogy mit tudom én, török eredetű a szó, érted? Vagy egy név török eredetű, anyátok török eredetű az. Oké? Tehát az első népek között voltunk, akik ezen a földön ide települtek, ebben az emberiségben, oké? Most erről az emberiségről beszélünk, az első népek. Tehát hogyha megnézed az első népeket, akkor olyanról tanulsz, hogy sumér. Hol volt olyan, hogy germán? Mikor mi már sumérok voltunk? Hol? Oké, akik szkiták utána voltak, azok a sumérokból lettek. Tehát azon a vonalon ment tovább. Hol volt ilyen? Hol? Hol hallottál te a sumér birodalom idején például kínai birodalomra? Hol hallottál? Hol tanultál ilyeneket? Sehol, érted? Még a kínai is, amelyik egy több ezer éves kultúra, sehol nem volt akkor, mikor már mi voltunk. Miről szól a történet? Kit kell követni? Nem magunkat kellene követnünk?